Látom. Igen, látjuk a monitorodat. Igen, nagyon Igen. jó. Jó, nagyszerű. Igen, szuper, Örülök neki. látszódik. Jó, én egy pár szót szólnék először is magamról. Én 97-től vezettem egy média céget, ami elég szépen megnőtt, felnőtt, ott 57-60 fővel dolgoztunk, és én azt láttam, hogy az időmnek a legtöbb részét, tehát én ezt a nulláról építettem föl, egy holland tulajdonú cég volt, és én azt láttam, hogy az időmnek a jelentős részét az viszi el, hogy én az emberekkel foglalkozom. Az ő ügyes-bajos gondjaikkal, jóllétükkel, azzal, hogy legyen egy közösségi élmény, és ez borzasztóan jól működött. Tehát, hogy ők vitték az üzletet a hátukon, de ugyanez alatt az időszak alatt, hát nekem is teltek, múltak az évek, és éreztem azt, hogy egyébként az egészségem az nem feltétlenül javul a sok ülő munkában. És ugye ezen tapasztalatok, tehát ez a közösségi élmény, a kollégákkal való törődés, illetve az egészségnek a fontossága az, ami elindított azon az úton, hogy az egészség témával foglalkozzak. És így alakult ki ennek a platformnak az ötlete, amit most Wellocracy platformként hívunk, aminek az a célja, hogy az ide becsatlakozó közösségeknek nyújtson egy olyan online támogatást, illetve az onlinehoz kapcsolódó offline szolgáltatásokat is, ami az ő jólétüket tudja megerősíteni, segíteni, támogatni. Ez alapvetően az egészségvonalról, a gerincét, azt a fizikai egészségnek a támogatása adja, de egyre inkább megyünk egyébként a mentális egészség támogatásának az irányába, illetve a közösséget igyekszünk felhasználni arra a célra, hogy egy ilyen egészségkultúra, egy belső vállalati kultúrát, közösségi kultúrát erősítsünk, aminek egy nagyon-nagyon cool szerepe ez maga pont az egészség. Tehát hogyan tudjuk megőrizni a saját kapacitásainkat, hogyan tudunk többet és jobban termelni. És itt elkanyarodtunk ugye már abba az irányba, hogy igazániból a cégeknek miért érdeke ez, és pénzügyi érdekről beszélek most, nem beszélve ugye a társadalmi felelősségről, az egymásért érzett felelősségről, hanem pusztán csak arról, hogy gazdasági érdeke is van a cégeknek ebben, hiszen minden egyes cégnek szerintem a legfőbb erőforrása az egyébként a munkaerő, azok, akik ott dolgoznak. Tehát, hogy lehet csodás gépeket venni, amivel sokkal jobban lehet termelni, de végeredményben, hogy az emberek, akik gondolkodnak, akik kreatívak, akik előre viszik a céget, azok nincsenek jó állapotban, akkor a teljesítmény az nem lesz az, mint amit elvárnánk. És ennek a teljesítménynek a növelése szerintem ez egy kulcskérdés a cégeknél. Azon túl, hogy egy jó közösségbe, egészséges emberek között mindig kellemesebb lenni, tartózkodni, szívesebben megyünk be, szívesebben dolgozunk. Tehát ezt a vonulatot igyekszünk mi támogatni, és itt összeszedtem egy-két ehhez kapcsolódó mondatot is. Ugye alapvetően az egészséges embereknek 1000 kívánsága van, a betegnek csak egy. Tehát amikor csak egy kívánságom van, hogy meggyógyuljak, biztos, hogy nem tudok más dologra fókuszálni, tehát emiatt borzalmasan fontos maga az egészség, és itt érintettem már a társadalmi felelősségét, és a cégeknek ugye a saját önös érdekét is. És betettem még ide a Richard Bransonnak, gondolom, hogy az ő neve azért a legtöbb embernek ismerős, egy ezzel kapcsolatos mondatát, hogy nem is az ügyfelek az elsődlegesek egy cégnek az életében, tehát nem azzal kell először foglalkozni, hanem magukkal, az alkalmazottakkal, és hogyha mi az alkalmazottakkal foglalkozunk, akkor ők biztosak lehetünk benne, hogy foglalkoznak az ügyfeleinkkel, és az alkalmazottainkon keresztül fogunk tudni sokkal jobb eredményeket elérni. Ugye visszatérve a gerinchez, a munkahelyi egészségügyi kockázatokhoz, illetve az egészségnek a szerepéhez, ez egy kis kimutatásból látható, hogy a legnagyobb kockázatot az maga a stressz, munkahelyi stressz eredményezi. Ez kapcsolódik a fizikai inaktivitás, ami 45%-át a különböző betegségeknek adja, és ugye nagyon erőteljesen összefügg egyébként a stresszel, meg a fizikai aktivitással lehet ugye a stresszt csökkenteni, illetve a stressznek a csökkentése fontos ahhoz, hogy fizikailag aktívak tudjunk lenni, tehát nagyon erős összefüggés van ebben.
A másik egy fontos dolog, ami csökkenti a vállalatoknak a teljesítményét, ezt úgy hívják, hogy prezenteizm, egy ronda szó, a lényege igazándiból az, hogy amikor jelen vagyok, de csak fizikailag, tehát hogy nem vagyok szellemileg teljesen ott. Egyébként ezzel kapcsolatosan is én olvasgattam jó néhány kimutatást, és az emberek többsége saját bevallása szerint effektív munkát kb. 4 órát végez a munkaideje alatt. Az összes több ez így elmegy mindenféle egyéb pittyputtyokkal. Ezek ilyen saját bevallásos alapon, logikusan egy gyártósor mellett azért ez kevésbé tud előfordulni. A túlsúly, az elhízás és egy borzasztóan nagy kockázati faktor. Ezzel kapcsolatosan is nagyon érdekes kimutatások vannak. Egy amerikai kutatás szerint 1%-os súly csökkentés $100 takarít meg emberenként egy vállalatnak. Nálunk ez biztos egy kicsikét másként alakul, de hát sajnos itt a túlsúly és elhízás területén is kezdjük utolérni az amerikaiakat, úgyhogy nálunk is ez egyre fontosabb dolog, és hát logikusan túlsúlyt az a helytelen táplálkozás, a fizikai inaktivitás okozza elsődlegesen, és ugye a túlsúlyból származik a nagyon-nagyon nagy százaléka a különböző szív- és érrendszeri problémáknak, megbetegedéseknek. Egyébként itt van még egy ilyen kimutatás, hogy az egészséges és az egészségtelen munkavállalók között évente átlag 45 munkanap különbség van. Tehát, hogyha ezt így lefordítjuk számukra, akkor szerintem ez hihetetlenül nagy összeg és szám. Ami a platformunknak a lényege, vagy amire alapítottuk, az az, hogy lehetőség szerint minél több emberhez tudjunk eljutni. Ugye ez a klasszikus offline módszerekkel viszonylag nehezen megvalósítható, hiszen sok esetben csak mennek a dolgozók, különböző telephelyeken vannak, területen dolgoznak. Tehát ő hozzájuk eljutni, vagy egy egészségnapot összerakni, ez még mindig csak egy alkalom egy évben, és oda se szokott tudni mindenki eljutni. Az online formátumban már mindenkinek lehetősége van becsatlakozni, és hogyha kellően jó támogatás, szolgáltatás, programokat biztosítunk, akkor azért ez eléggé nagy számosságban el tudja érni az embereket, a kollégákat, és egy folyamatos, egész éven áthúzódó tartalmat, programot tudunk ilyen formátumban biztosítani. Tehát a lényeg és a cél az az, hogy ne csak ismeretet adjunk és tudást az embereknek, hanem a tudatosság szintjére hozzuk magát az egészségünkkel való törődést, és a szokásokba beépítsük, mert igazándiból így lehet érdemi változást elérni. Ugye borzasztóan nagy a különbség egyébként a között, hogy tudok valamit, illetve a között, hogy ezt ténylegesen aktívan gyakorlom is. Csak egy egyszerű példán szinte mindenki tudja, hogy mennyit kellene vizet fogyasztani, vagy folyadékot fogyasztani. Napközben ugye a személyenként átlag mondjuk 2 és 3 liter közé esik. Ezzel szemben szerintem a többségünk elmondhatja, hogy a nap végén veszi észre, hogy ez most megint nem jött össze. Hát ezeket a szokásokat kell kialakítani. És még itt a jobb oldalán a képernyőnek, ami látható még, hogy igazándiból az egészségünket azt nem a genetika határozza meg, az mindössze egy 20% környékén van. Nem is az, hogy hozzáférünk-e az egészségügyi szolgáltatásokhoz, hanem az, hogy milyen környezetben vagyunk, és hogy milyen döntéseket hozunk a mindennapi életünkben, hogyan élünk, milyen egészséggel kapcsolatos szokásaink alakulnak ki és tartunk fönn. Ez a kulcs meghatározó tényező, ezen kell elsődlegesen változtatni. Minél több fókuszt teszünk erre, a megelőzésre, az életmódra, annál hatékonyabbak vagyunk. Ez teljesen egyszerű matematika, hogy egy 50%-ot szorzok fölfelé, 10-zel, 20-szal, akármennyivel sokkal nagyobb eredményt ad, mint hogyha mondjuk egy 10%-os tényezőt. A Wellbeing program a cégeknél igazándiból elég gyerekcipőben jár a legtöbb cég Magyarországon még a Wellbeing programoknak a kialakításánál. Az utóbbi pár évben került ez egyáltalán fókuszba, néhány éve beszélünk egyébként erről, de hát ennek a gyakorlata még sok esetben csak ilyen kis szigetszerűen megjelent különböző szolgáltatások, támogatásokból áll. Egyébként egy eléggé erőteljesen át kellene, hogy szője a cégnek a szemléletét a vezetőtől kezdve a legvégső pontokig. És itt összegyűjtöttem egy pár pontban, hogy mitől lehet sikeres egy Wellbeing program, és ennek ugye látható az, hogy milyen integráltsága és milyen elemekből áll ez elsődlegesen. A vezetői elkötelezettség. Azért is tettem az első helyre, mert hogyha a vezető ebben nem hisz,
akkor nem lesz ez soha sikeres. Tehát a vezetőnek a saját személye és nézetei vagy életmódja az borzasztóan meghatározza azt, hogy a cégnek a kultúrája hogyan alakul ki, és hogy mégis mennyire lesz sikeres egy program, ami lehet, hogy erőteljesen küzd mondjuk a csapat, de hogyha ő úgy áll hozzá, hogy ezt nem tartja fontosnak, akkor elég nehéz sikereket elérni. Fontos az önkéntesség, tehát hogy igazán senkit nem lehet erőltetni arra, hogy te légy egészséges. Példát lehet mutatni, motiválni lehet, segíteni abban, kötelezni nem igazán, mert az már nem vezet úgy eredményre. Fontos, hogy jó legyen a kommunikáció, eljusson mindenkihez a programnak a tartalma, híre, és hogy tényleg ez is úgy legyen megszerkesztve, hogy az vonzóvá tegyen. Fontos, hogy legyenek programevangelisták, olyan emberek, akik előjárnak ebben, akik saját maguk egészségtudatosak és tudnak hatni a környezetükre. Fontos, hogy mindenki által könnyedén elérhető legyen a program, tehát, hogy bárhol, bármikor hozzáférhessek ezekhez a programokhoz, programtartalmakhoz. Fontos, hogy rendszeresen szűrjünk, mérjünk és edukáljunk. Fontos az, hogy alulról építkezőek legyenek a kezdeményezések, hogy ne úgy éljék meg a dolgozók, hogy ott valamit kitaláltak, nekem csinálnom kell, hanem hogy én is ennek egy aktív szereplője lehetek, én is hatással lehetek a cégre. Fontos az, hogy minél személyre szabottabb legyen, tehát hogy mindenki sajátjának érezhesse. Fontos, hogy benne legyen valahol a jutalmazás és az értékteremtés a programokban. A folytonosság, tehát hogy ne egy-egy alkalomról szóljon, hanem tulajdonképpen az egész évet szépen átszője, ennek legyen egy vonulata a programnak. És hogy maga a munkakörnyezet is egészségtudatosságra legyen hangolva, tehát hogy amikor én bemegyek egy munkahelyre, ott egyrészt szívesen vegyék azt, hogy én foglalkozom az egészségemmel, hogy meglegyenek azok a körülmények, amiben én tényleg ezt az egészséges életmódot tudom folytatni, hiszen azért itt munkahelyen tölti mindenki az idejének a legjelentősebb részét. Miben tud segíteni egy digitális platform? Alapvetően két fő kategóriába soroltam ezt. Egyrészt az időmegtakarítás, tehát hogy a digitális, vagy a digitalizáció elsődlegesen ugye abban tud segíteni, hogy egyszerűbben, gyorsabban tudjunk létrehozni tartalmakat, programokat. Ilyen formátumban, amit a Vellocracy is nyújt, egy olyan kiépített keretrendszer, amin belül ezeket a programokat meg lehet valósítani, automatizált adatfeldolgozást, visszakereshetőek lehetnek ezek az adatok, integrálni tudunk legkülönbözőbb rendszerekkel, és sokkal eredményesebbek is lehetnek a programok, hiszen széles körben hozzáférhetővé válnak, hiszen most már mobiltelefonon keresztül bármilyen webes és mobil alkalmazáshoz hozzá lehet férni. A folyamatosság révén személyre szabhatóságot is tudja ez biztosítani, az interaktivitást, mérhetőséget, illetve szintén itt előjön az integráció, hogy sokkal gyorsabban és könnyedében lehet adatokat begyűjteni, és a közösségi élmény ugye egy újabb pont, ami nagyon-nagyon fontos. És itt el is értünk ahhoz a ponthoz, aminek a kapcsán, vagy aminek az apropóján itt összegyűjtünk. Ez a Mozogj Október, ezt Andi már említette. Ez egy olyan kihívás program, amit arra találtunk ki, hogy a lehető legkisebb belépési küszöb mellett tudjanak a cégek csatlakozni, kipróbálni, hogy milyen is egy integrált well-being program, hogy egy közösségi élményt tudjanak nyújtani a kollégáiknak, hogy kissé az egészséges szokásoknak a mindennapokba való beemelését támogassuk ezeknél a partnereknél. Magába a kihívásba egyébként olyan nagyon nagy cégek is csatlakoztak már, mint az Audi, a Telekom, az Illés csoport, de mondhatnám a fejlesztési bankot, vagy a PPG Trilakot, tehát hogy tényleg komoly partnerek csatlakoztak, akik már próbálták korábban, vagy éppen most próbálják először, és szeretnének minél többet adni a dolgozóiknak itt az egészség frontján. De miről is szól maga a program? Nem tudom, Andi, most elmenjek a programba, vagy megyünk tovább maga a well-being kapcsán, és a végén Én visszaadnám a végén még a programra Én visszaadnám még a végére a programba a lehetőséget, de éppen ezt megemlítheted, viszont én egy nagyobb területre szeretnék majd még fókuszálni, hogy ez egy választási lehetőség, egy kipróbálási lehetőség,
de megoldásoknak a tárháza egy wellbeing program kialakításánál sokkal szélesebb körül, és akkor még erről beszélnék. Akkor mennyire akarsz mélyen belemenni akkor én átadom neked a szót, Andi, és Jó. akkor a végén bemutatjuk, hogy maga ez a program, ami most tényleg egy ilyen insightot, egy betekintést tud adni, ez hogyan és miként épül föl. Jó lehet ez így? Jó lehet ez így, oké. Jó, szuper, akkor én most Vedd le a prezidet. mindjárt igyekszem valahogy kilépni innét. Oké. Jó. Akkor én is megosztom a prezimet. Az eddigiekkel kapcsolatosan esetleg fölmerült-e valamilyen kérdés, még Andi beleáll ennek a hátterébe. Az meg egy fontos dolog, de ezt Andi el fogja mondani, hogy mi igyekszünk együtt dolgozni, pont amiatt, hogy a well-being az egy nagyon komplex téma. Tehát, hogy ez áll egyszer egy IT-ból, informatikai rendszertámogatásból, szakmai támogatásból, képzésekből, tehát hogy ezért több céget, több tanácsadóval közösen dolgozunk ezeken a programokon. Az eddig elmondottakkal kapcsolatosan van-e valamilyen kérdés, vagy javaslat, egyéb? Nincs. Jó. Andi, légy szíves akkor. Oké. Szóval ugye a mai témánk az volt, hogy a építs egészséges munkahelyet a megtartás támogatására, mert hogy azt vettük észre, és azok a visszajelzések érkeztek szakértőktől, kollégáktól, hogy a megtartásban van most talán a HR-eseknek a legnagyobb kihívása. Számtalan akadály és nehézség van most, amivel meg kell küzdeni, de a mi vállalati online előadás sorozatunknak ugye az volt a célja, hogy tágítsuk ugye a kollégák, vezetők, az embereknek az alaptudását, amivel újra harmóniába tudják hozni az életüket, a döntéseiket, választásaikat, ezzel a körforgással, ezzel a turbulens dolgokkal kapcsolatosan, és elképesztően izgalmas és meglepő tények, kutatások vannak, amelyek mind azt bizonyítják, hogy az egészséges munkahelyek, a well-being programok kidolgozása micsoda lehetőséget hoz egy vállalatnak az életében. Itt a munkahelyi well-being során, hogy mekkora tárház, mekkora lehetőségek és potenciálok vannak, amelyet föl tud karolni egy értékekre, struktúrákra helyezett well-being program, és hogy egy előzetes felmérés, és tényleg az alapoktól való építkezésnek a figyelembevételével milyen lehetőségek felé tudunk indulni, hogy muszáj választani és elindulni, de ahhoz tudni kell, hogy hol szorít legjobban a cipő, melyik a legfájóbb pontja egy szervezetnek, priorizálni, és az szerint elindulni. És ezeket a lehetőségeket, hogy a megtartásra egy szervezetnél mik azok az akadályok, amivel találkoznak, mik azok, amire kihívásokra keresik a lehetőséget, erre elindulni és ezt felmérni, a felmérést követően pedig a legjobb szolgáltatásokat bevonni, ami nyilván ad egy büdzsékeretet, egy lehetőségek tárházát, és minden apró dolgot a figyelembe veszünk, ilyen jó irányokból mindegy melyik, az irányítás, a pszichológiai, a szociális, a fizikai vagy a munkakörnyezeti oldalon kezdünk el elindulni. Ez mind tudja azt adni, hogy ezt a megtartó erőt erősítsük, a dolgozók, a munkavállalóknak a munkaképességét növeljük, és azokat a stresszfaktorokat, amik egy szervezeten belül munkaidőben jelentkeznek, turbulensen tudjuk csökkenteni. Tehát, hogy a sikertényezők, az ösztönző erőket a munkáltatói, munkavállalói oldalon hogyan határozzuk meg, milyen lehetőségeket tudunk belehozni, ezt először a vezetőknek a gondolkodásának, a vezetőknek az elvárásai szerint kell elindulni, hogy a munkahelyi közösség, a jólét, a well-being támogatása milyen stratégiát igényel. Egy hatékony jóléten és az emberi energiamenedzsmenten alapuló vezetői módszertan olyan alapokat képes megteremteni, hogy ütőképes
és tényleg versenyképes maradjon és megtartja az embereit, és hogy a dolgozók 59%-a választotta a kutatás szerint azt, hogy ahol egy jól kidolgozott wellbeing stratégia van, azt a szervezetet választja és képes megtartani a dolgozóit, erre utalva, hogy akár a fizikai állomány tekintetében is. És hogyha alulról építkező ez a modell, és le tudtuk vinni tényleg erre a szintre, és ott megkérdezve, bevonva őket, úgymond az igényeknek a feltárására, akkor nem fogjuk az erőforrásainkat elpuffogtatni, hanem tényleg értéket tudunk adni ezzel a szervezet számára, a dolgozók, a munkavállalók bevonásával. Itt Tamás diájára utalva, én ezt nagyon fontosnak tartom, hogy mik azok, amik ilyen kihívások jelentkeznek, és ezeket igenis figyelembe kell venni, mert ha ezekre figyelünk, és ezekre próbálunk megoldási javaslatokat, szolgáltatásokat bevonni a szervezetbe, mint wellbeing program, akkor ezek mind hozzá tudnak járulni a megtartáshoz, illetve ahhoz, hogy a dolgozók munkaképessége, az aktivitása, a lojalitása növekedni fog, és nem közép és hosszú távon, hanem már rövid távon is. Fontos nekünk az, hogy ez a jólét érzetünket alapvetően hogy tudjuk meghatározni, mert ugye az egészségünk, a boldogságunk, meg az elégedettségi állapotunk ezt abszolút meghatározza. És nagyon fontos ugye ezt az egészségre ösztönző, tudatosító módszereket belevonni az elégedettségbe, és hogy igazából egy szervezetnél mire van idő és lehetőség, hogyan tudunk egy jó stratégiát kialakítani, ehhez idő kell. El kell kezdeni együtt dolgozni, ezt föl kell mérni, erre csapatot létrehozni, vagy potenciált állítani, viszont arra, hogy a Tamás által kínált lehetőség az applikáció keretében, ezt konkrétan egy kezdeti munka előtt is ki lehet próbálni, és egy olyan komplex megoldást, hogy a kis szervezetnek és a nagy szervezetnek is tud jó gyakorlatot hozni, és személyre szabottan ott is nagyon remekül tud működni. Mert hogy megoldásokra, meg a jó gyakorlatokra akkor fogunk tudni legjobb lehetőségeket kitalálni, ha megismerjük a szervezetet. Itt most jelenleg ugye többen is képviselik magukat, de a legjobb megoldást, a legjobb jó gyakorlatot csak akkor tudjuk stratégiai szinten kialakítani, hogyha megismerhetjük a szervezetet, ha tudunk egymással kommunikálni, tudunk olyan személyes beszélgetésekben rálátást szerezni, amivel a legjobb megoldási javaslatokat és terveket tudjuk bevinni annak a szervezetnek wellbeing módszertanként. Illetve hasonló szervezetek jó gyakorlatának a megosztását, tehát hogy maga a jó gyakorlatokról beszélve, ahol máshol már működőképes program volt, ennek az adaptálását is el tudjuk végezni. Én számomra egy ilyen Jolly Joker, mint a Tamásnak az applikációba, az egészség megőrzés és fejlesztés tekintetében a BMR terápia, ami munkaidőben 2x8 perc kezelést is igénybe tudnak venni a dolgozók. Kis cégek és nagy cégek esetében is alkalmazható volt, hiszen mondjuk egy dohányzásra szánt időt ki tudunk váltani vele, és ezeknek a kezeléseknek a visszajelzése is egy olyan turbulens számot hozott, hogy 1 hónap alatt mi az a táppénzes állomány, ami jelen volt egy szervezetbe, és hogy mi az a mérték, ami 30 napon belül jelentkezett. 66%-ot tudtunk csökkenteni fizikai állományban lévők táppénzes állományának a csökkenésével, azért, mert ezt a terápiát naponta 1 vagy akár 2x8 percben elkezdték az érintett munkavállalók. Erről is tudok nyilván jó gyakorlatokra mélyebben információt adni, de ez is csak egy olyan lehetőség, amit igénybe tudnak venni wellbeing keretek között. Igazából ezek ugye az állapotfelméréstől kezdve a munkavállalóknak azonfajta edukációja, hogy hogyan kell ezt a gépet bekapcsolni, önállólag használni, folyamatos tanácsadással,
és edukálással. Ehhez ugye nem szükséges állandó jelenlétet biztosítani, viszont itt egy videóval is készültem, hogy mi is ez a terápia, remélem el tudom indítani, tehát bárhol az irodákba kihelyezetten ez önállóan működik, és mint prevenció, egészségfejlesztés, jaj, nem is így, na talán el tudom indítani. Én hallom, de nem látom. Akkor jó. Akkor ezt majd inkább elküldöm. És most, nem tudom, visszajött-e a kamera. Most látjátok a prezit? Prezit látjuk, meg téged is. Jó. Aha. Most talán. Visszajött Nem akarja. Na hát, ez kár. Nem akarja tovább vinni a diavetítésem. Akkor így csinálom, és újra felosztom. Nagyon jó. És ezt tovább is léptetem. Tehát, hogy az egészségprogramokról tényleg stratégiai szinten beszélünk, és próbáltam hozni olyan lehetőségeket itt a Mozogj Októberben program mellé, hogy más lehetőségeket is bemutassunk, amik az egészségprogramokról, a wellbeingnek egy komplex stratégiai felépítéséről szóljon, mert hogy a munkavállalók egészsége és a jólétével, hogyha törődünk, ezek ugye értéket adnak, ez tulajdonosi értéket, ügyfélértéket, elégedettséget hoz, és hogy összességében a vezetői szemléletbe, a társadalmi szemléletbe is értéket fog teremteni. Ezzel nyernek a munkavállalók, nyer a szervezet, a vezetők is, és a tulajdonosoknak is az elégedettségét el tudjuk érni, azzal, hogy egy egészségesebb, munkaképesebb munkavállalói, vezetői és egy szervezeti oldalt tudunk képviselni. Ezeknek a stratégiáknak szervezetre kialakítottam. Hogyan kezdenénk neki egy ilyen dolognak? Ez olyan bonyolultnak tűnt szinte a szervezetek és a HR-esek életében, hogy elindulni egy wellbeing-el, keszekusza, honnan induljunk, melyiket választjuk. Én ebbe így gondoltam egy kis interaktivitást belevenni, hogy a jelenlévő szervezeteknél van-e itt már valami kezdeményezés, milyen véleménnyel vannak a wellbeingről, vagy itt a kafetériával mennyire keveredik ez össze, vagy mi az a szervezetnél, amire most van jelenleg lehetőség, és hogy a kezdetnek itt a szervezetek mi az, amit gondolnak egy wellbeing kapcsán. Hogy én erre szeretnék itt egy ilyen kérdést bedobni, hogy szabad erre válaszolni, vagy tudtok erre most válaszolni, vagytok-e olyan helyzetben? Valószínű, hogy akik nem jelentek meg képpel, ők mind asztali gépről dolgoznak, és nem fognak tudni. Rendben, akkor menjünk tovább. Tehát nyilván ez a maga, amire lehetőséget adok, hogy én nagyon szívesen, mint tanácsadót az Iparkamaránál, akár személyesen is találkozom, hogyha valaki erre igényt jelez, és akkor tényleg el tudunk kezdeni együtt gondolkozni, hogy hogyan kezdenétek el, kiket tudunk bevonni ezekbe a programokba. Nyilván wellbeing mentorként számtalan szakértővel és olyan program lehetőségekhez van ajtóm és kulcsom is, akiket be tudunk vonni a szervezetnek a hatékonysága érdekében, akár a kutatás, a szolgáltatások tekintetében, és nyilván wellbeing mentorként ehhez nyernek hozzám lehetőséget, hogy én a kapcsolatomat, a networkingemet hajlandó vagyok behozni a szervezetek életébe. És ugye nyilván milyen célokat tűznénk ki itt a wellbeing tekintetében, ez is egy ilyen érdekes kérdés lett volna számomra, hogy egy kis interaktivitást bele tudunk vinni, de akkor majd én itt ezzel Krisztina jelentkezett, szerintem te most csak a saját képernyőmet látom, igen. Látod a beugró válaszokat,
mert a Weldimpex-től is kaptunk közben egy visszajelzést, Oké, itt vagyok. hogy náluk nincsen futóprogram és kezdeményezés sem, illetve Krisztina emelte fel a kezét, gondolom én szeretne valamit hozzáfűzni. Bocsánat, hogy megzavartalak. Semmi baj, igen, így nem... Csak ezt szerettem volna jelezni, hogy a Weldimpex valószínű, hogy asztali gépről dolgozik, viszont a chatbe jelezte a... Igen, látom, igen, látom. Rendben. Nagyon szívesen elindulnánk ezzel, hogy nincs kiépített program, és hogy ebben milyen támogatással, milyen együttgondolkodással tudunk mi hozzájárulni, vagy akár izgalmas-e lehet a Weldimpex-nél az a program, amit ki lehet próbálni most itt Tamás által. Tehát ez is egy ízelítője annak, hogy kipróbálják, elinduljon egy együttgondolkodás, egy stratégiai szemlélet arra, hogy kicsibe is el lehet indulni, de Tamás, átadom neked erre a szót, hogy tényleg ahol még nincs, akkor miért izgalmas ezt így kipróbálni ezzel a programmal, ezzel az applikációval? Úgyhogy akkor most mutasd be. Ja, tehát talán ebben azért tudtunk adni egy betekintést, hogy maga a well-being az egy eléggé komplex kérdés, tehát hogy logikusan a vállalati célkitűzésektől kezdve azon keresztül, hogy beszél a középvezető a beosztottjával, és hogy hogyan kezeli az ő problémáit, mennyire rugalmas egy munkakör, az, hogy milyen mosdóba és milyen munkahelyen tevékenykednek a dolgozók. Ezeken keresztül ugye nagyon-nagyon sok minden beletartozik, tehát tényleg átszövi a cégnek az egészét. Amit mi most a Mozogj Október keretében tudunk adni, és amiben betekintést tudunk adni, ez elsősorban az, hogy hogyan és miként tudjuk motiválni a dolgozókat arra, hogy a saját egészségükkel törődjenek, hogy minél aktívabbak legyenek a hétköznapokban. Ugye nagyon jellemző az, hogy a fizikai aktivitás, a mentális egészségmegőrzés az háttérbe szorul a mindennapoknak a nyűgéi kapcsán, és igazándiból majd holnap, majd hétfőn kezdek egy életmódváltásban, majd hétfőtől azzal foglalkozom, és utána aztán megint elsodor az élet, és nem tudom, hogy hol van. Viszont, hogyha van egy időpont kitűzve, amikor a többiek is ezzel foglalkoznak, és egy kicsikét van egy versenyszellem abban, hogy akkor ki hány pontot gyűjt, hogy a tetejében mi cégünk együttesen, hogyan lehet jobb a többieknél. Tehát itt olyan plusz motivációs faktorokat tudunk beemelni így a program keretében, amik azért egy lendületet tudnak ennek adni, és kiemelik a szokványos hétköznapokból ezt az egy hónapot, most ez egy 4 hetes program a Mozogj Októberben, aminek egyébként a fő fókusza az, hogy naponta 20 percet mozogjunk. És ehhez adunk meg mindenféle olyan keretet, hogy az egyszerűen könnyedén mérhető legyen, tehát okos órával is be lehet csatlakozni, a saját mobil alkalmazásunkkal lehet mérni. És egy olyan demokratikus keretet adtunk az egésznek, hogy ha valaki ott tudja ezt elkezdeni, hogy naponta 20 percet sétál, akkor is komoly eséllyel tud indulni. Tehát, hogy nincsen feltétlenül hatalmas nagy forban az, aki egyébként triatlonozik és naponta 3 órát edz, azzal szemben, aki egyébként most a saját szintjén akar váltani, mert hogy ez a legfontosabb, hogy tegyünk mindig egy-egy újabb lépést, és iktassuk be a hétköznapokba. Ennek megfelelően ugye nem is a heti összesített teljesítmény számít, hanem az, hogy minden nap ezt a 20 percet szánjuk saját magunkra. Ezzel olyan hihetetlen nagy lehetőséget adunk tényleg arra, hogy az egészségünk javuljon azzal, hogy ha csak elmegyek sétálni, és közben egy kicsikét arra figyelek, hogy hogyan csicseregnek a madarak, és nem arra, hogy holnap éppen mit kell csinálnom a munkahelyemen, vagy a gyerekekkel, vagy a családdal, vagy milyen feladatok vannak, hanem tényleg egy kicsit kikapcsolni ebbe, és közben sportolni. Ez borzasztóan nagy változást tud hozni az emberek életében. Ezért ez egy 4 hetes program, ugye 4 hét alatt általában már lehet tartós szokásváltozást elérni, illetve a program keretében tényleg ilyen demokratikus keretek között mindenki a saját szintjén tud előlépni. Ezeket az adatokat mérjük, gyűjtjük, folyamatosan látható egyébként a felületen, és adunk hozzá még egy csomó tartalmat és segítséget. Vannak cikkeink, videóink arról, hogy hogyan és miként érdemes egyáltalán a mozgásba, az aktív mozgásba belevágni, hogyan tudunk tenni egy kicsit a mentális egészségünkért. Adunk életmód tippeket, amiket szintén tudunk gyűjteni és regisztrálni a felületen. Ilyen a folyadékfogyasztás, amit ugye már említettem, az, hogy naponta 10 percet relaxáljunk, meditáljunk, próbáljuk meg. Tehát, hogyha az ember ebbe belekezd egyébként, akkor
kell hozzá azért egy pár nap, egy pár hét, de utána ez tényleg egy rendszeres szokásra tud válni, és hihetetlen változást tud eredményezni. Az, hogy legyen napi jó cselekedetünk, ez is nagyon sokat tesz ugye a lelki egészségünkért. Ma is segítettem valakinek valamiben, valamilyen apró kicsi dologban. Benne van a lépésszám is, tehát hogyha naponta 10 000 lépést megteszem, ez is pontot ér. Tehát ilyen formátumban egy csomó olyan kis tippet, tanácsot adunk, hogy ezt beemeljük a hétköznapjainkba, akkor rengeteget tudunk tenni magunkért, a közösségért, és ebbe tudunk egy betekintést adni a partnereinknek, a cégeknek, akik velünk együtt elindulnak. Ez egy ilyen, még egy fontos dolog, edzésterveket is adunk, tehát hogyha valaki nem tud elmenni, mert rossz idő van, otthoni edzést is tud végezni, ebben az alkalmazásunk segít, tehát a teljes körön levezeti, mint egy kis személyedző levezeti ezt az edzést. Tehát, hogy tudunk egy ilyen kis betekintést adni egy hónapos, ilyen nagyon tömény well-being programban. Ez logikusan csak egy szeletkéjét mutatja meg a well-beingnek, de már ezzel tudunk adni a dolgozóinknak egy olyan betekintést, illetve egy olyan érzés, hogy igenis, fontosak vagytok számunkra, törődünk veletek. Itt van egy közösség, ez a közösség összetart. És amilyen visszajelzéseket egyébként kaptunk a partnereinktől, ezek roppant izgalmasak. Az, hogy a folyosón elkezdenek egymással beszélni arról, hogy ki mit eszik, hogyan sportol, tudod-e aludni, mit tudod föltölteni, tehát hogy ez fókuszba kerül maga az egészség ez alatt az időszak alatt, ami szerintem egy rettentően fontos dolog. Most azon túl, hogy egy csomó ember sokkal, de sokkal aktívabbá válik ez alatt az időszak alatt, hiszen nyerni akar, hiszen gyűjteni akarja a pontokat, hiszen látja azt, hogy hát a rossz idő már előttem jár 20 ponttal, akkor most még nekem is kell. Ő kiment a rossz időbe is sétálni, akkor most én is megteszem, most ugye ürügyet mindig lehet találni arra, hogy most miért nem. De itt azért ez egy nagyon komoly plusz motivációt tud adni ez a program. Tehát ez, amit most így összeraktunk a Mozogj Októberben keretében, és folyamatosan látható, hogy a cégek is egymással versengenek, tehát hogy aki belép itt a programban, az Audival is összemérheti az eredélyét, tehát hogy az Audinál lévő dolgozók azok mennyire aktívak, és ott éppen hol tartanak. Egyébként a tavaszi kihívást egy kis cég nyerte meg nálunk ilyen abszolút pontokban, ahol 90%-os volt a részvétel. Ez ugye egy kis cégnél egyszerűbb, ez egy több száz vagy több ezer fős cégnél azért ez egy teljesen esélytelen arány, hogy ilyet elérjünk, de egy kis közösségnél azért ez nagyon-nagyon komoly motiváció tud lenni, és sokan be tudnak csatlakozni pont emiatt, mert van egy olyan élő közösség, és nagyon komoly változásokat lehet így elérni. Tehát ez igazándiból a Mozogj Októberben, ez most indul jövő hétfőn, most még be lehet csatlakozni. Mi minden anyagot egyébként ehhez készen adunk, hogy dolgozók csatlakozni tudjanak. Van egy zárt közösségi felületünk hozzá, ahol tényleg azt láthatjuk, hogy ki mit csinált, milyen edzést, kerékpározott, futott, sétált, milyen életmódi tippet épített be abba a napjában, az egészséges táplálkozás, vagy folyadékfogyasztás. Tehát hogy ezek egy kis belső kommunikációt is nagyon erőteljesen segítjük ezzel a felülettel. Ehhez kapcsolódóan pedig akkor e-mailben nagyon szívesen kiküldöm a tájékoztatóanyagot. Aki úgy érzi, hogy érdekes lehet, akkor kereshet minket, illetve az iparkamarát is megkértük, hogy jó módszerként és él példamutatójaként ők is csatlakozzanak akkor ebbe a programba, és vegyenek részt, és osszák meg velünk majd a tapasztalataikat, hogy ez mennyire nehéz, úgyhogy erről is nagyon szívesen majd még megküldöm az anyagot. Én úgy érzem, hogy minden ilyen információt ezzel kapcsolatosan, amit szerettünk volna, elmondtunk. Szerintem a well-being egy izgalmas, egy ilyen egyéni közösségi út, ami megmutatja, hogy milyen vezérelvek mentén működik ugye az emberi test, a psziché, egy közösségi hálózat, és hogy egy olyan multidisciplináris terület, ami komplexen vizsgálja azt, hogy a közösségek, az egyén, a szervezetnek milyenek a lehetőségei. Úgyhogy ezzel kapcsolatosan én szeretném, hogyha havonta tudnánk tartani ilyen kis előadásokat, és egy kis tudástárat, úgyhogy legközelebbi alkalomra nagyon bízom benne, hogy nem csak online, de lehetőségünk lesz egy személyes találkozóra is.
és akár külső mentorként indulnak el a vállalatok ezzel, és egy tanácsadó vezetésével, hogy milyen lehetőségek közül érdemes annak a szervezetnek választani, vagy akár egy vezetőképzés kapcsán, ahol nagyobb fókuszt kapnak arra, hogy ebbe a well-being, well-leadership programba mi az, amit egy vezető nyerhet azzal, hogy ilyen well-being szemlélettel rendelkezik, hogy képessé válnak akár a vezetők az önmaguknak az energiamenedzsmentjére, vagy a csapatuknak jobban tudnak ilyen energiamenedzsment programokat, vagy módszertan alapján látják és működtetik a napi folyamatokat. Minden döntés jó döntés, csak hogy el kell indulni, el kell kezdeni. A mi szakértői csapatunk itt van, rendelkezésre áll, úgyhogy az iparkamarán keresztül is akár lehetőség van erre, hogy elérjenek minket, és tényleg az, hogy ott az iparkamara segítségével és együttműködésével tényleg itt vagyunk és rendelkezésre állunk azoknak, akik ezt kérik és ezt választják. Úgyhogy köszönjük ezt a lehetőséget a kamarának, és hogy ezt az alkalmat így meg tudtuk tartani. Remélem októberben tudunk találkozni, figyeljék a kamarának az oldalát, a hírleveleket, mert hogy ott fogjuk tájékoztatni tényleg a szervezeteket arról, hogy mikor és milyen formában fogunk tudni legközelebb találkozni. És egy új témával, egy másik szemlélettel, egy másik jó gyakorlatnak a bemutatásával. Úgyhogy remélem. És nagyon szépen köszönjük az előadást, reméljük, hogy következő alkalmakkor már többen be tudnak kapcsolódni, viszont akik itt voltak, hogyha hasznosnak találták, és úgy érzik, hogy egy kis segítőkezet igényelnek, akkor akár minket rajtunk keresztül, az Andreáékat nyugodtan keressenek. Köszönjük a részvételt is. Köszönjük. Köszönjük, szép napot mindenkinek. Szép napot, sziasztok! Sziasztok! Mellékelten akkor majd mindenkinek el fogom küldeni, ezt a felvételt megküldöm, és az iparkamara esetleg a YouTube oldalra, ahova szokta, fölteszi a felvételt, és akik jelezték, akkor azoknak nagyon szívesen állunk rendelkezésére, és kiküldjük azokat az anyagokat, amire szükségük van. És egy további együttgondolkodásra várjuk a megkeresést. Köszönöm szépen, legyen szép napotok! Viszont kívánjuk, sziasztok!